Háromnegyedet megnyert, egyet elveszett a Marsóvagép NKK az Zalaegerszeg elleni mérkőzésen, de a meccs végén a vendégek ünnepelhették győzelmüket. Jól kezdték a találkozót a hazaiak, az első negyed után 6, a nagy szünetben 9 pont volt a ferenci legénység előnye. A fordulás után azonban hullani kezdtek a zalai triplák, és a bajnoki címvédő át is vette a vezetést. A záró 10 percben fejfej mellett haladtak a csapatok, a hajrában azonban elég volt egy-két rossz döntés, mind a hazaiak, mind a játékvezetők részéről ahhoz, hogy vendéggyőzelemmel záruljon az összecsapás. Az első félidőben nagyon jól játszottunk, csapatként működtünk, bejöttek a dobásaink is, illetve azért az igazsághoz hozzátartozik az Zalaegerszeg az első félidőben nem tudta azt a játékot nyújtani, amit elvártak volna akár maguktól, vagy akár a nézők tőlük. Szünetben rendezték a sorokat, harmadik negyedben volt egy 3 perces megingásunk, könyörtelenül kihasználták, 3 pontos dobásaikkal visszajöttek a mérkőzésbe, átvették a vezetést. Ennek ellenére úgy érzem, hogy elsősorban magunkban keressük a hibát, hisz 1 pontos vezetésünknél labdát szereztünk, 2-1 elleni játékszituációban sajnos eladtuk, nem tudtuk kosárra váltani. Amikor üres 3 pontos dobásaink voltak, azokat is kihagytuk, de ennek ellenére úgy érzem, hogy kíváncsi lennék arra, hogyha ez a mérkőzés ilyen hasonló szoros végjátékkal alakul ki, akkor hogyan fújtak volna a játékvezetők mondjuk Zalaegerszegen, Körmenden, Székesfehérváron vagy Szolnokon. Úgy érzem, hogy a végjátékban 2 játékvezető teljesen eltűnt, sokkal többet, sokkal agresszívabban lehetett az Zalaegerszegnek védekezni, mint mi nekünk. Könnyű szívvel adták a gólja plusz egyeket az ellenfélnek, nekünk hasonló szituációban oldalbedobást vagy alapvonalbedobást biztosította. A vendégek edzője szerint 2 negyedre volt szükség ahhoz, hogy csapata felvegye a mérkőzés ritmusát. Néztük ugye a Nyíregyháznak az elmúlt 2 kupa meccsét, ott egy kicsit tartalékot talán erre a bajnok összecsapásra, és mondtam ugyan csapatnak, hogy nem ilyen csapatot fogunk szembe kapni, hanem egy jóval harcosabbat, azt igazából nem hitték el a játékosok, és egy fél idő elment, mire a saját bőrükön tapasztalták, hogy keményebben kell ütközni, keményebben kell menni a labdákért, és hát nem jellemző a játékunk, hogy 10 fölött adunk egy fél időbe labdát, sajnos ezt az első fél időben megtettük, igazából nem csak a harmadik negyedben, hanem az első fél idő végén is azért 16 ponttól följöttünk 5-re vagy 6-ra, nem tudom, az nagyon fontos volt, és a harmadik negyed az tényleg a mi negyedünk volt, és egy olyan előnyt tudtunk ott kiharcolni, ami hála Isten a végjátékkal is elegendő volt. A Marsóvagép NKK szombaton ismét hazai környezetben lép pályára, a legjobb 8 közé jutásért vívott harcban közvetlen rivális Sopron érkezik a Bújtosi csarnokba. A csapat megint megmutatta emberi tartását, hogy szerdán ugye nagyon rosszul játszottunk, nagyon rossz ritmusba, eltelt 3 nap és föl tudtunk állni a padlóról, és tényleg azt mondom, hogy egy nagyon jó meccset játszottunk a tavalyi bajnok ellen. Érzem a csapatban azt az erőt, hogy akár idegenben is képesek vagyunk mérkőzéseket nyerni, hisz olyan csapatokhoz fogunk látogatni, akik hasonlóan a 8 közé jutásért játszanak. Minden egyes idegenbeli bravúrnak óriási jelentősége van. Jövő héten fogadjuk a Sopront, mindenféleképpen meg kell őket verni ahhoz, hogy a reményeink életben maradjanak. 18 forduló után 15-15 győzelemmel a Szolnok és az Alba Kompál a tabella élén, a Marsóvagép NKK 8-10-es mutatóval a 9. helyen várja a Sopron szombati vendégjátékát.